kiállítás egyik kuriózuma az az oltárkép, amely még soha nem hagyta el Spanyolországot, sőt azt a templomot sem, ahova Greco 1577 és 79 között megfestette. Egy egészen fantasztikus, nagyméretű oltárképről van szó. Feltámadási jelenetet látjuk, és talán a legfenségesebb alakja ennek a csoportnak, ennek az oltárképnek az maga Krisztus, aki gyakorlatilag kirepül a sziklasírból, és egészen lebegő, egészen atletikus az alakja. A kezében tartott monumentális zászló, ez a fehér zászló a feltámadottaknak a szimbóluma. Nagy valószínűséggel egy nagyon jelentős firenzei szobrász, Gian Bologna Mercuriusa inspirálhatta ezt az apollói szépségű, erősen az antik művészet hatását mutató Krisztust. Nagyon erősen érzékelhető Greco művészetében már itt is a pszichologizáló erő, ugyanis hogyha a katonákat megnézzük az oltárképnek az alsó részében, akkor nagyon-nagyon sokféle, nagyon szélsőséges az ő reakciójuk erre a ragyogásra, vagy erre a feltámadásra. Van, aki tovább alszik, van, aki halálra vár és félreugrik, és van olyan szereplő is, aki a kezével eltakarja ezt a ragyogást. Már ezen az oltárképen is érzékelhető, hogy mennyire virtuózan és mennyire különlegesen vonja, vagy olvasztja össze Greco a földi szférát a mennyei vagy szellemi szférával, és ez a színekben is megmutatkozik. A sziklasírnál és a katonák környékén okkerszínek, barnák láthatóak, és ahogy haladunk a mennyei szféra felé, ott világosabbá válnak a színek, fehérekkel, pasztelekkel. Nagyon intenzíven magán hordozza még az Itáliában töltött éveknek a formavilágát, színvilágát, vibrálását. És itt elsősorban az itáliai manierista mesterek hatására kell gondolni. Az a fajta nem öncélú torzítás, ami ezeken a figurákon keresztül megmutatkozik, az valójában az alakoknak az átszellemítését segíti, vagy azokat igyekszik még expresszívebbé tenni. Nem csak a figurák torzításán, de az egymás mellett megjelenő komplementer színeknek a mély tűzűsége és az itáliai manierista mesterek hatását tükrözi. A feltámadáshoz kapcsolódóan fehér húsvéti mise ruhában jelenik meg a helyi toledói Szent Ildefons, aki valójában, minthogy az oltárképen belül egy harmadik idősíkban jelenne meg, egyébként a donátoroknak a pozíciójában vagy helyén. Nagy valószínűséggel azok az arcvonások, amelyek megjelennek ezen a figurán, azok Don Diego de Castillas, Toledo esperese és egyben az oltárkép megrendelőjének az arcvonásai lehetnek.